Sziasztok! Itthonról jelentkezem. A Korsika pizzériánál volt egy ilyen kettőikarusz kiállítás, volt egy C56, meg volt egy 256, nagyon szépen néztek ki így fehérbe, és megnéztem a videókat és a fotókat, nagyon szépek lettek. És nézzétek végig, hogyha tetszik, lájkoljátok, iratkozzatok fel, és nyomjátok be a csengőt. Én léptem, sziasztok!